Attila azt mondja, te is, és úton vagy hozzá Bremerhavendől. Micsoda boldogság. Felsikoltottam örömömben, mikor láttam hírt kapuk felőled. Hol van a holmi? Micsoda? Baszd meg! Ez nem vicces. Ne nézz így rám, öregem. Ott van mögötted. Hol van a csomagom? Ott van mögötted. Na, gyere már! Siess, László, legyünk az utolsók a sorban. Zsófia is velem van. Habár legyengült, szogatlanul viselkedik és sokat betegeskedik. Izgatottan várjuk a hazatérésünket, de mostanában nem volt önmaga, ami kéretlen gyanakvást eltett a helyi tisztviselőkben. Szerencsére néhány szovjet ifjú megkedvelt minket. Főleg szegény unokahugodat szánják, aki valamelyest kigömbölyödött, még elbűvölőbb, mint mikor utoljára láthattad. Ezeket a magányos, fiatal katonákat láthatóan megbabonázza egy ilyen ragyogó teremtés elköteleződése a némaság mellett. Excuse me, sorry. A szovjetek segítettek nekünk átköltözni egy vas közeli menekülttáborba. Arra bíztatnak, hogy élvezzük a szabadságunkat. De ekkor Vülté jut eszembe. Senki nem lehet jobban rabszolga, mint akivel elhitették, hogy szabad. Én nem esem tévedésbe. Tudom, hogy még nem vagyunk szabadok. Gyere már! Te, ahogyan én is, biztosan mindenféle szörnyűséget képzelsz el a fejedben, de ne hagyd, hogy a fantáziád elhatalmasodjon rajtad. Semmi sem jobb vagy rosszabb, mint ahogy elképzelnéd. Többnyire sikerült megőriznem a méltóságomat. De ami még fontosabb, megvédtem Zsófiát a hívatlan közeledésektől. Alább találod a vasi címet, ahova címezhetsz nekem levelet. Kérlek, írj, amikor ezt megkaptad. Most már bizonyos vagyok, nem marad számunkra semmi itt. Minden rész! Na, mit mondta? Menj Amerikába, és én követni foglak. Hűséges szerelmed, Erzsébet.